Tóth Árpád, a Pálázban Hát újra itt, őszi hegyek közt, újra rossz kedvűn, betegen, köhétselni a többiek közt, míg szél üvölt a szírteken. Akik szeretnek, messze vannak, Akik szeretek, messze van. És jaj, tám minden veszve van. Mondogatom tompán magamnak, mik hallgatom, a rengetegnek fenyőbordái hogy recsegnek, mert ölelgeti óriás karjaival az elmúlás. Elnyújtózom a fekvőszéken, akár csak egy kezdő halott, és nézem az októberi égen a két korai csillagot. Balról aranylángok riadnak. Fenséggel gyúl ki Jupiter. Még jobbról bájjal tűzi fel ametiszt fátyolát nyugatnak Vénusz, az éteri hetéra. Ó, boldog planéták! Mit ér a földi ember csöp élete, amelynek rossz kína fele? Akartam lenni csillag én is, a végtelenség gyermeke, valaki, aki szárny is, fény is, örök szépségek hírnöke. De lehet -e repülni annak, ki teste rabszolgája lett, kinek már mindenek felett csak hői és kilói vannak, és ki csak csomó rót vegyi bomlás. Jaj, sóhajba vesző káromlás dühe romló testemen, az Isten itt. Jaj, Istenem de szól a gong. A vacsorára legfőbb szertartás itt, gyerünk, illatszert kenek koponyámra. Rendben a nyakkendő, az üng, feszülten ül kiki helyére. A vigaszt lessük. Storz, derűs simmibe kezd egy hegedűs. Dekadens és szőke fejére a hölgyek gyúlt mosoly dobálnak a nagy terem zajos lokálnak fonák és fájó párja lesz. Az esti lázak bárja ez. Vigaszt, mindegy bölcset, bolondot, csak kínom szebre fesse át. Imádságot vagy vadkalandot, egy angyalt vagy egy pestiát, vagy csak annyit, hogy míg a liften szép asszonyok szállnak velem, eldadoghassam hirtelen kérem. Én most meghalok itten. Legyenek jók Isten nevében. Simítsák meg az arcom szépen. Anyásan, lágyan, ha lehet. S tiszteltetem az életet.